A Szabadfogás stúdiójában az ütős vendégek már készen állnak a kemény menetekre. Aki ma este igyekszik őket kordában tartani, Hut Gergely! Köszöntöm Önöket, és itt van velünk a stúdióban Nagy József, a 24.hu üstököse. Szervusz József! Vele szemben pedig Jeszenszky Zsolt, politikai hobbista. Kukorelli Endre az egyfelől, másfelől mindenki értsen meg mindenkit, Rigmus. Mert ha nem, akkor baj lesz. Igen. Szép író előadója. Dézsi Zoltán, dokumentumfilmes, az MSZP hosszúra nyúlt árnyéka, vagy az MSZMP és a Kádár korszak. Herényi Károly, politikai túlélő, szervusz Karcsi, és Pesti László, dokumentumfilmes, a Pesti Fekete Doboz alapítója. És azzal a témával kezdenénk, hogy az ellenzék, már azt nem is várom, hogy elhatárolódjon, de egy kettő lépést hátrébb lépjen a társaságából, ne esküdjön fel közösen az új politikai ciklus elején, és egyáltalán a Jobbik valahogyan tisztázza azt a helyzetet, hogy most már nincs olyan nap, amikor itt a Hírtelevízióban Jakab Péterről ne derülne ki, hogy durva antiszemita vicceken vihorászik, egészen elképesztő dolgokat mond a cigányokról, többek között azt tudja, hogy a szoba közepére piszkítanak, és hosszan sorolhatnám a lelepleződött kijelentéseit a múltból. Azt mondtad, hogy nekem az a véleményem, hogy mindenki értse meg mindenkit, hát egyáltalán nem ez a véleményem. Kukorelli, szeressük hanem egymást, gyerekek, Endre. És végképp nem kell egymást szeretnünk. Én el tudom sorolni, de most nem fogom elsorolni, kiket szeretek, és a többi emberrel kapcsolatban meg nincsenek ilyen érzeményeim. Tehát ezt például egyáltalán kell megérteni. Tehát amit a Jakab mondott, és ezek így nyilvánosra kerültek, egyáltalán senkinek nem kell ezt megértenie, vagy bármilyen pozitív, vagy nem tudom, elmismásoló, elsimító módon ezzel kapcsolatban állás foglalnia. Ez vállalhatatlan, és ennek megfelelően ennek konzekvenciája kellene, hogy legyenek. Na de hol volt Jakab Péter Auschwitzban meggyilkolt dédapjának az emléke az identitásából, amikor Pörzse Sándor zsidó viccein vihorászott, és így tovább? Hát hol volt? Fölmerül ez az egész, nem tudom, fogunk az Ambrózi esetről beszélni, de az, hogy valakinek van zsidó felmenője, esetleg egy dédpapa, az még se pro, se kontra, semmiféle konzekvenciának a levonására nem jogosít föl minket. Hát ugye Pörzse Sándort konferálta föl ebben az emlékezetes 2010-es, ha jól emlékszem, önkormányzati kampányban, nagy örömmel és nagy kedvel, hogy itt van a nagy média személyiség, aki majd megmondja a tutit, mire Pörzse kiment, és elmondta, hogy két fontos politikai téma van ma Magyarországon, a zsidó kérdés és a cigány kérdés, és ezeket kell megoldani, mert hogyha nem oldjuk meg például a zsidó kérdést, akkor 15 év múlva a gyerekeink helyett a Rosenstein gyerek kapja majd az állást és az iskolai helyet. Most ezt még megspékelte, ha jól tudom, Jakab Péter egy kis buzizással is. Már elnézést a kifejezésért, de hát klasszikusokat csak eredetiben tudunk idézni, hogy a buzi parádéra vezénylik a rendőröket, ahelyett, hogy fontosabb dolgokat végeznének. Szerintem nem lehet túlmenni azon, amit ő csinál. Igen, csak egy kicsit ilyen kélyesen beszélgetünk erről a dologról, szóval szerintem ezt nagyon gyorsan kéne intézni, így nem beszélünk és kész. De hogy így válkáljunk meg, csámcsoljunk ezen, ezzel nem értek egyet. Meg ez a kélyes beszélgetés, bár szerintem nem a kélyes a megfelelő szó rá, nem kéne erről beszélgetni abban az esetben, hogyha ha valóban lenne következménye. Úgy, ahogy mondjuk a szóba hozta Laci az Ambrózi Áron barátomat, akik emiatt nem szerepelhetnek abban a műsorban, amiben most mi a Bencével, ugye tegnap megint voltunk, és elég sokat beszéltünk szintén Jakab Péterről, pedig valóban az kellett volna, hogy történjen, hogy tényleg legyen következménye annak, amit ő mondott, és vagy ő lépjen hátrébb, vagy őt léptessék hátrébb. Ezzel szemben mondva csinált okokból, ugye valóban, ahogy a Laci is mondja, valakinek a zsidó felmenői, hogy voltak vagy nem voltak, az nem jogosítja föl semmire, se pró, se kontra. Ambrózi Áronnak történetesen önbelgi törvények szerint is valóban zsidó, mert nem csak a dédapja, hanem a dédanyja is zsidó volt. Igen, tehát őt vádolni zsidózással, amit Jakab Péter csinál, miközben ő álszent módon előadja egyik pillanatban az érzékenyt, a másik pillanatban meg zsidózik. Tehát Jakab Péternek semmifajta se politikai meggyőződése, se emberi integritása nincsen, pusztán a pillanatnyi érdekei által vezérelve próbál a hatalomhoz mindenki. Tételezzük fel azt, ennyit érezzük. De tételezzük fel de
sajnos még csak egy filmot, aztán utána abba hagyom. Tehát akkor a politikai lóláb lóg ki ebből a dologból, sajnos azt kell mondjam. Tehát olyan kélyesen beszél mondjuk a Fidesz oldal, a Jobbik elképesztő, vállalhatatlan útjáról. Csak zárójelben mondom, én 2,5 évig ott ültem, ilyen közel hozzájuk, és legalább a közösséget, és folyamatosan tapasztaltam akkor, folyamatosan tapasztaltuk, hogy zsidóznak és cigányoznak. A Lólába, és a Jobbiknak a néppártosodásából lóg ki nagyon csúnyán. De azzal, hogy egy radikális elnézést nem kérnek, nekem ez nem tetszik. Tehát, hogy a radikálisan előállnak, és azt mondja, igen, ezt csináltuk, nagyon bánjuk, akkor én azt mondom, hogy rendben van, de ez sem történik meg. Egy bocsánatkérésre el van intézve ez? Nincsen intézve. Hát a keresztény kultúrkörben el van intézve, ne haragudjál. Szerintem nincsen intézve. Egyébként számos interjúban, most már visszavonult, vagy időlegesen visszavonult volna Gábor, elnézést kért ezekért, ugye kérte kétségtől, hogy nem volt ennek egy ilyen szimpatias nagy bejelentése. Amúgy meg, hát ez látható, hogy a Jobbikból dezertált, vagy kiutált, vagy kipöckölt figurák Dúró Dórától Volner Jánosig betáraztak előképpen korábbi jobbikus módjuk idején esküvőkön, különböző beszélgetéseken, kampányrendezvényeken ilyen vállalatlan szövegekkel, és ezeket a vállalatlan szövegeket pedig folyamatosan tolják ki a nyilvánosságba. Látható, hogy azok az emberek, akik ebben érintettek voltak, tehát mondjuk az ős jobbikosok, azok ezt nem fogják megúszni. Tehát egészen addig jönnek ki az újabb és újabb, dőlnek ki az újabb és újabb csontvázak a szekrényből, ameddig ezek az emberek sorban el nem tűnnek. Az nagy kérdés, hogy ezek után marad-e bármi jobbikból, hogy vannak-e új generációs jobbikosok, akik képesek ezt a pártot, meg ennek a pártnak a szavazóbázisát megmenteni. De azért azt még tegyük hozzá, hogy miközben nyilvánvalóan Mi Hazánk mozgalomból, tehát a dezertált jobbikosok részben, a dezertált jobbikosokból összeverbúválódott Mi Hazánk mozgalomból jönnek ki ezek a csontvázak. Ezt tudjuk egyébként? Hát én ezt nyilvánvalónak tartom. Honnan máshova? Tehát, hogy van-e bármi? Hát meg ki volt még ott ezeken a rendezvényeken, mondjuk ahol a... Nem volna kétségben, csak kérdezem, hogy ezt tudjuk-e? Nem tudjuk. A Jobbik elnök a nyakába vette ugye az aráját, és az ara pedig a kezével lengetett meglehetősen egyértelműen. Ugye ezen az esküvőn nem voltak ott jelen nyilván idegenek, hanem a jobbikosok voltak ott, az ő barátaik voltak ott. Egyrészt bemar a Jobbikban. Én nem gondolnám, aki bemar a Jobbikban, az szét akarja verni a Jobbikot. Akik meg kijöttek, annak meg érdekel, hogy szétverje ezt a Jobbikot. És ugye szokás fanyalogni hogy a baloldal mi a túrót akar ezekkel egyáltalán kommunikálni, de közben pedig azt is vegyük észre, hogy a kormányzó pártnak pedig elemi érdeke az, hogy a Mi Hazánk valamilyen módon rombolja szét a Jobbiknak a létezését. De bocsánat, csak arra is válaszoljatok, kérlek, ha már felvetetted, hogy ez a kilógó lóláb, és ugye itt nem egy darab Jakab Péterről van szó, akiről ezek szerint kiderül, hogy zsidó létére kisnyilasként viselkedett az elmúlt években, hanem például Bencsik Jánosról, akit egyébként azért kellett a parlamentbe küldeni, mert szintén zsidózás miatt Szávai Istvánnak távoznia kellett az országgyűlésből. Ő ugye Gyöngyösi Mártonhoz hasonlóan az izraeli állampolgárokat szerette volna listázgatni, egészen elképesztő összeesküvés elméletekről írdogált a Kurucinfo nagy örömére, ugyebár az alfahír.hu-n, kiérdemelve azt, hogy a holokamu rovatban szerepelhessen. Tehát ebben a kilógó óriási lólábba hogy nem botlik bele mondjuk Kunhalmi Ágnes, vagy Szabó Tímea, vagy Cél Bernadett, a teljes ellenzék, és mi az oka annak, hogy hallgat a New York Times, hallgat Sargentini asszony, hallgat a nyugat-európai közvélemény. A lólábot nem erre értettem, arra értettem, hogy ott lóg ki a lóláb szerintem, hogy a mondjuk a kormány oldal ezt ilyen kéjesen, még egyszer mondom, ne haragudjál. És ott nem ezt lóg ki a lóláb, amiről a Gergő de beszélsz. Itt kilóg egy lóláb, én csak erre a lólába szeretnék így rámutatni, hogy kélyesen turbozzák ezt a témát, ami egyébként végtelen gusztustalan, mármint az a téma maga, és radikálisan és egyértelműen kellene fogalmazni, hogy ilyen nincsen, és azt abba kéne hagyni. Tehát nem ezt a... Sajnos tudomásul kell venni, hogy a 21. század elején megélhetési zsidózók, megélhetési neonácik vannak. És a közbeszédet ez mindenféleképpen meghatározza. De szeretnék egy definíciós pontosítást tenni. De nem megélhetésiek, ezek a gyerekek 2010-ben ezt gondolták. Tehát erről beszélgettünk ebben a stúdióban is. És ezt gondolták, becsapták a saját választóikat, csak azért voltak antiszemiták, hogy szavazatot szerezzenek. Ez nyilván nem hiszik el,
részben pontosan a cigányellenességgel, meg részben az antiszemitizmusával robbant be a parlamentbe. Ezek a végtelenül egyszerű fiúk. Mikor mondanak ezek igazat? Ezek a végtelenül egyszerű fiúk azt gondolták. Pont igazon gondolták. Szerintem ezek nettó rasszista gyerekek voltak. A 2010-es első Jobbik frakciónak a 90%-a egy nettó rasszista gyerek. És most már nem rasszista. Most már barátok? Egy részüket kipöckölték, egy részük bennmaradt, egy részük egyébként éppen a bandékkal, tehát az MNP-sek egymás mellett ültek a parlamentben, ahogy ő is mondta, Siffer Andrással, Bandival, meg a hölgyekkel beszélgetve a frakcióban, Siffertől hallottam meg a többiektől, hogy ezek az emberek a szemük láttára kezdtek egy kicsikét, hogy is mondjam, értelmesebben, vagy széles látókörűbben gondolkodni a világról. Én nem tudom most éppen mi van a fejükben, de hogy 2010-ben ez 90%-ban nettó rasszista brigád volt, ebben egészen biztos. De Károly, mindeközben hallgatsz, mint a Népszabadságba tekert tükörpont. Hát azért hallgatok, mert nagyon egyoldalú, és lólábat emlegettél. Meg kellett volna botlani egy másik lólába, hát ha csak a Jobbiknál lennének ilyen események, az is egy nagyon rossz dolog. De a miniszterelnök úr a évértékelő beszédében mondott egy olyan mondatot, amiben tényleg bele kellett volna botlani. Azt mondta, hogy a magyar kormány azokat a családokat támogatja, akik a gyerekekért élnek, és nem azokat, akik a gyerekekből élnek. Na most nem kell komoly fantázia ahhoz, hogy ennek a mondatnak a valódi jelentését megértsük. Na, ez is a kettős beszéd része. Csubakka védelmet látok a háttérben, tehát az ellenzékről beszéltünk, és a Jobbik antiszemitizmusáról. Hogyan ide Orbán Viktor? Hát úgy jön ide, hogy a jelenség az nem csak a Jobbikra, mert ez egy rasszista mondat volt, amit a miniszterelnök elengedett. Azért, mert általában a magyar közgondolkodásban, aki a gyerekéből él, az a sok gyerek, ez cigány család, mert ott állnak a segélyekért, meg várják a családi potlékot, rossz, általában így gondol. Szokták érteni. Nem, ez nem általában a közbeszédben így fogalmazódik meg. Ez a kettős beszéd tipikus esete, amikor mondok valamit, és majd a kommentelők megfogják. Én nem mondom ki, de majd a kommentelők azok ott szépen megírják, hogy kiről is van szó. De miért gondolod? Na, ezen is fönn kellett volna akadni, és ilyet egy miniszterelnök nem engedhet meg magának. De miért gondolod? Hogy a Jobbikról jogosan beszélünk, élő, ezt meg nem veszi észre senki. Hogy a szegény sorban élő... ebbe kellett volna megbotlania, meg az ellenzéknek, és hallgattak, mint a sír. Pedig Kacsikán, ez egy csúnya mondat. Nem csúnya mondat tetszik. Feltétlenül, nem erről van szó, hogy tetszik, vagy nem ezt, tetszik. Hogy ez mit jelent? Ki elmondanám neked, hogy a szegény sorban élő, munkanélküli, esetleg több gyereket válló fehér családokra, tehát nem roma családokra, hanem nem roma családokra, ugyanúgy akkor vonatkozhat. Akkor szegény családokra, terjesszük ki. Tehát akkor a roma és a szegény családokra értette. Kérlek, ne legyél igazságtalan. Jó, elképzelem, hogy Károly a miniszterelnöki beszédnek a svéd fordítását olvasta. Ugyanazt, amelyikből egyébként Annika Stenthal, hogyha jól ejtem ki, svéd szociális miniszter is tájékozódott, aki szerint Orbán Viktor fajtiszta magyarokról beszélt. Ugye megfejtettük közben, hogy ilyen kijelentés természetesen nem hangzott el a beszéd. Hát nem volt ez a mondat, amit én nagyon örülök, hogyha láb szóba került, akkor Herényi Károly beszélt erről, mert senki sem hitelesebb nála arról, hogy a lólábról beszéljen, úgyhogy ez a miniszterelnök. Én nem a lólábról beszéltem, mert miniszterelnök beszél róla, mert mondom, de lólábról beszélni, nálad hitelesebb. Nem magyaráz meg, hogy én miről beszéljek, meg miről, mert én eléggé jól tudom értelmezni Zsolt, a saját hogy ne tűnjön ezt személyeskedésnek, mire gondoltál, mert mi szerintem nem értjük. Hogyha arról beszélünk, hogy kilóg a lóláb, és mondjuk valaki mond valamit, aminek sem a valósághoz nincs köze, sem ahhoz, amit két hete mondott, vagy egyáltalán a viselkedésének se nem feltétlenül őszinte, akkor ebben Herényi Károly egy etalonként, hát ez bizony is fénylő etalonként állhat előttünk. Tökéletesen igazad lesz. Hát amióta ismerjük egymást, még más nem bírtál magadból kipréselni csak ezt a marhaságot. Ne eresszük el a személyeskedést, parancsolj! Csak ezt szerettem volna mondani, hogy eresszük el a személyeskedést. Egyébként pedig ennek az előző példánál maradva, akkor arra szerintem jó alkalom ez a téma, tehát amivel indultunk. Ez a Jakab Péternek az antiszemitizmus, hogy legalább mi így heten nem mondjuk itt, és kinyilvánítsuk azt, hogy mindenféle rasszista, antiszemita, buzizó megjegyzéstől elhatároljuk magunkat, és gusztustalannak tartjuk. Igen, és arra, hogy a probléma, hogy a baloldali pártok,
amelyek most nagy ellenzéki egységben gondolkodnak, és együtt álltak ki a parlament lépcsőjére, DK-tól a Jobbikig, ők nem azt a véleményt képviselik, amit te most itten artikuláltál az imént, hanem ők azt mondják, hogy igenis össze kell fognunk egy Orbán rendszer ellen, amelyet Timmermanszék a legutolsó MSZP kongresszuson, ha jól tudom, posztfasiszta rendszernek neveztek. Tehát ennek érdekében, amit te most elítélsz, és azt mondod, hogy mind a heten elítéljük ezt a náci beszédet, ez nem akadályozza meg a magyar baloldalt abban, hogy összefogjon ezeket a náci beszédeket folytató jobbikos politikusokkal. És hogyha már a jobbikosokról van szó, nekem nem a lóláb jut eszembe, hanem kívánnék nekik valamit, ami a lónak egy egészen másik testrésze. Ezt megint hagyjuk ellenbe. Bocsánat, csak Endre, annyival hagy tudjam ezt meg, hogy az MSZP kongresszusán múlt szombaton Franz Timmermans, az európai baloldal csúcsjelöltje, nagyon határozottan kijelentette, hogy a szélsőségesekkel, szélső jobboldaliakkal nem szövetkezhet a baloldal. Nem tudom, hogy mit fordítottak le neki Kunhalmi Ágnes beszédéből, aki gyakorlatilag felállt utána a színpadra, és elmondta, hogy de igen. Na most pillanat, azért most ezt... Erről mit gondoltok? Én most leírólag mondom, tehát nem feltétlenül akarok ebben a pillanatban állást foglalni. Arról van szó, hogy az összefogás, meg a technikai koalíció, az két téma. Nem, a technikai koalícióhoz, mint ahogy a másik világháború, ez a leghíresebb technikai koalíció volt, mikor a Churchill összefogott Sztálinnal, no, semmiben nem értettek egyet, még abban is, hogy ez egy pohár víz. Tehát ezt meg lehet csinálni, a történelemben van ilyen, nekem nem szimpatikus, hogy így mondjam, ha már, tehát nem az én ízlésem szerint való, de ez egy technikai dolog, és ha így döntenek, akkor így döntenek, hiába nekem, hogy neked... De akkor Hitler ellen szövetkeztek valóban, ilyen helyzeteket élnénk? Most hagyjuk ezt, most tekintsük el, hogy ki kellene, hanem van ilyen. A létüket, a svéd miniszterasszony ki meri jelenteni. Meg az amit a svéd miniszter azt mondott, ez egy nagy baromság. Hát ezt is ezt merem kijelenteni. Ezek az ellenzéki pártok, ennél az asztalnál is, ha beszéltünk erről, a létüket érzik veszélyben ettől a centrális erőtértől. És ezért nyilván Karácsony Gergelynek az interjúját szokás felidézni, amit ennek a televíziónak a stúdiójában tett. Egyrésztől nyilván hány ingerük van az ilyen sok évvel ezelőttről visszajött. Nem mondtam. A hány inger szóra én nem emlékszem, jó, nem, ezt most ilyen radikálisan fogalmazott de volna. De ezt most én mondom, Laci. Tehát egyrészt hány ingerük van ezektől a megjegyzésektől, másrészt pedig azt gondolják, és tényleg őszintén ezt gondolják, én azt gondolom, hogyha marad ez a rendszer, marad Orbán Viktornak ez a centrális erőtér rendszer, akkor ezek a pártok meg fognak szűnni, az összes ellenzéki párt báppártá fog válni Orbán Viktornak a nemzeti együttműködés rendszerében. És azt gondolják, és ezt szerintem reálisan gondolják, hogyha nem sikerül technikai koalíciót létrehozni, tehát hogy mondjuk országgyűlési választásokon, vagy önkormányzati választásokon egy fideszessel szemben egy ellenzéki induljon, akkor mindenütt a fideszes fog nyerni. És ebben járhatjuk a maguk választását. Önkormányzatokban a Jobbik, meg a Fidesz együtt dolgozik és együtt kormányoz. Legalább 70 körül van az országban, ahol akkor mi van? Ha egy van, de azért én azt gondolom, hogy 70 van. Mely 70-et tudom? De ha 7 van, akkor sokat mondunk. Az miért nem veri ki nálatok a biztosítékot, hogy a Fidesz együtt kormányoz a Jobbikkal az önkormányzatban? Két dolgot hagyd mondjak, Viszont arról beszélünk, hogy egy perc, ezek az ellenzéki szerű pártok nem a létüket érzik veszélyeztetve, hanem a létjogosultságukat. És ezek a pártok valóban már igazából nem képviselik a saját választóikat, csak ott maradtak. Azt mondja, figyeljetek, hogy ilyen választói rendszert, becsapták a választókat, kivétel nélkül az összes ellenzéki párt becsapta. Hogyha nem akarja ez az ország, hogy megint egy pártrendszer legyen, mint amilyen 40 évig volt Magyarországon, MSZNP-nek hívták azt a pártot, amelyik ezt csinálta, ha nem akarjuk, hogy a Fideszből legyen az MSZNP újra 40 évre, akkor egy technikai koalícióba össze kell fogni. Senki nem mondta, hogy ezeknek közösen kell kormányozni, senki nem mondta, hogy közös programot kell elfogadniuk, csak azt, hogy ennek a veszélyét el kell hárítani, mert ennek a választójogi rendszernek ez a következő. Én vagyok politikai analfabéta, hogyha azt mondom, hogy
mindenféle politikai versengés azért zajlik, hogy aztán kormányképes erők alakuljanak a háttérben? Tehát mégiscsak egy közös kormányzás a cél? Ilyen apróságokkal minek törődni, hogy mondjuk kormányozni az országot? Az a lényeg, hogy a hatalomból el kell takarítani Orbán Viktor. Ez az ellenzék egyetlen mondani, hogy lefolytatható? Okos fiú, vagy ilyen apróságokat mondasz. Hát mindegyik pártnak az a célja, hogy megszerezze a végrehajtó hatalmat és megtartsa. Mindegyiknek. Most nem kell csak az ellenzékre gondolni. Előbb még technikai koalíció. Igen, a technikai koalíció meg lehet szerezni a hatalmat, és aztán utána majd jön a következő. Utána jön az özönvíz, ezt most nagyon jól mondtad. Nagyon jól mondtad. Nagyon jól mondtad, meg kell szerezni a hatalmat az ellenzéknek. Ez az egyetlen. Ez nem triviális, mert egy felelős politikai erőnek azon kívül meg akarja szerezni a hatalmat, és ezen kívül van egy terve, van egy célja, van egy elképzelése, hogy mit szeretne kezdeni a hatalmat. Az ellenzéknek nincs elképzelése. Drága vendégek, kedves nézők, innen folytatjuk. Köszöntöm Önöket a második részben. Folytatjuk a szabadfogást Nagy Józseffel, Kukorelli Endrével, Herényi Károllyal, Jeszenszky Zsolttal, Dézsi Zoltánnal és Pesti Lacival. És ha már van itt egy tábla, amihez gyakorlatilag nem tudtál hozzányúlni Zsolt az első részben, most megteszem azt a szívességet, hogy felhozom, hogy a Standard & Poor's, hogyha jól mondom, hogy S&P is felminősítette Magyarországot, ez már a sokadik felminősítés, mégpedig azért, mert kiváló helyzetben vannak a bankok, jól alakulnak a betéti állományok, jól alakul az államháztartás, hosszasan sorolhatnám a magyar gazdaságnak szóló dicséretet. Hát hogy lesz ebből válság és világvége? Ezzel szemben én, Vértes András nemzetközi tekintélye és Pecsnik Mária, az itt a felemelt mutató újja vagyok. Ugye fontos tudni, hogy ezek a számok, eredmények, ezek... ez mind csak egy mese. Meglepő módon senki, az index írta meg. Senki sem a gazdaság fő számai miatt támadja a magyar kormányt, sokkal inkább nem mondom ki azokat a szavakat, amiket egyébként szoktál erre a táblára kitenni, de azért azt szerintem csak nem kéne hazárulásnak, csak nem kéne hazárulásként felfogni, hogyha valaki miközben örvend hazafiként afölött, hogy a gazdasági növekedés egy ilyen lokális csúcson van, és az imént említett paramétereknek örülhetünk, aközben tényleg mondjuk, hogy 2010 óta, mióta az Orbán kormány vezeti ezt az országot, azóta világszerte konjunktúrának lehet örülni a gazdaságban. És azt is mondjuk el, hogy 2010 óta annyi EU-s pénz folyt be ide, akár esztendőkre vetítve, mint soha korábban. Ez is benne van abban, amellett, hogy nyilván Varga Mihály a mi költségvetésünknek a komolyan. Igen, csak ez a probléma, Józsi, hogy a válság, az utolsó nagy válság, ugye a nevezetes 2008-as válság volt. Igen. Az azt megelőző Gyurcsány korszak sem, tehát amíg a válság nem csapta agyon a világot, illetve a magyar gazdaságot, az azt megelőző Gyurcsány korszak sem tudott olyan gazdasági eredményeket felmutatni, mint a mostani mutató. De nagyobb konjunktúra volt akkor, mint most a világgazdaságban. Nem volt nagyobb konjunktúra, de a Gyurcsányék meg is buktak. De ezzel együtt... És arról beszélünk, hogy mennyit ér ez a mostani adat. Örülök neki, de ez is benne van. Ezzel együtt annyit mondanék, hogy nekem baromira imponálna az, hogyha mondjuk egy ellenzéki közgazdász, vagy ellenzéki politikus egyszer azt mondaná valamire, amit a kormány csinál, hogy ez oké, és nem tenné hozzá, hogy de. És az is baromira imponál nekem, hogyha ez fordítva is lenne. Tehát, hogy mondjuk a kormányzat oldaláról, aki azt mondaná egy ellenzéki felvetésre, azt a borzasztó szót használjam, szóval valami javaslatra, hogy oké, ez rendben van. Na most ilyet egyáltalán nem tapasztal, se itt, se ott. Igaz, hogy nem is akarnak nekem imponálni. De Bandi, bocsánat, hát a világ bonyolult, hát, a deák azok ott vannak, tehát pláne mondjuk egy gazdasági növekedésnél, az nem csak úgy van, hogy bravo, ügyes voltál, hanem itt vannak pro és kontra jelek, ezeket el kell mondani szerintem. Kevésbé pro és kontra jelek. Föl van minősítve mondjuk valami, ez egyértelmű. Tegnap volt egy legfelsőbb bírósági döntés, ugyanis a felminősítés nagyon erősen hivatkozik a bankok stabilitására és nagyon jó hitelképességére. Hát marha könnyű ezt úgy megcsinálni, a bírósági döntés egyébként helyben hagyta azokat a devizaiteres szerződéseket, amelyeket például a román bíróság meg jó néhány országban már felülvizsgáltak és
hatályon kívül helyeztek. Marha könnyű úgy nagyon jó helyzetben lenni, hogy valaki kiadott 5 millió forint hitelt, és most 18 millió forintot követel vissza. Általában ez az arány jellemző a devizahitelesek adósságállományára. Tehát, hogyha a magyar kormány valóban törődne, meg az országgyűlés törődne ezeknek a nyomorult legalább 1 millió embernek a sorsával, akkor már rég hozhatott volna egy olyan döntés, mint a román kormány, amelyik úgy döntött, hogy a felvételkori árfolyamon kell, mert hogy a szerződésbe ez állt, azon kell visszafizetni ezt a devizahitelt. Egy másik érvelés szerint azok pereskednek csak, akiket az ügyvédjeik belelovaltak ezekbe a perekbe, hiszen mindenki másnak az eszközkezelő segít a lakása megtartásában. Hát aztán nem csak lakáshitelekről van szó egyrészt, másrészt az emberek látva a bírósági gyakorlatot megriadnak, hiszen még itt nálunk nem volt ebben az ügyben győztes per. Tegnap a bíróság azt mondta, hogy ők nem vizsgálhatták a szerződés törvényességének a kérdését, mert nem ez volt a kérdés. No. Implicite benne van, hogy maga a bíróság is kimondatlanul azt mondja, hogy akár támadhatóak is lennének, csak valakinek meg kell támadni. Hogy a bíróságok függetlenek. Hallgassunk Endrére, szeressük egymást, közgazdászok is. De lássunk témát, és beszéljünk arról, hogy a kormány plakátkampányba kezdett, ezeken a plakátokon feltűnik az Európai Bizottság bohókás elnöke Juncker társaságában Soros György, többek között ilyen szövegekkel, hogy önnek is joga van tudni, mire készül Brüsszel. És a kérdésem természetesen az, hogy jogunk van-e tudni, és tudjuk-e, a választópolgárok tudják-e, hogy mire készül Brüsszel. Ide kapcsolódik még a Magyar Nemzet mai híre, miszerint dőlnek a milliók Soros alapítványába, amelynek az a célja, hogy valamilyen módon politikát csináljon. Végtelen komikus egyébként, hogy egy európai parlamenti választásról beszélünk, az európai demokrácia ünnepéről, és Magyarország, aki ennek az Európai Uniónak a tagja, azzal kampányol, hogy féljünk attól, hogy mit akar csinálni Brüsszel. Ez önmagában teljesen abszurd egyet. De miért a plakától tudjuk, de ettől a plakától meg fogjuk tudni, hogy mit akar Brüsszel csinálni. Igen, de olyan még nem volt, hogy neki megy a saját pártja testvér, vagy a saját pártja vezetőinek neki megy, és sikerült újra kétharmadot nyernie, vagy megszereznie, mert az Európai Parlament kétharmaddal utasítja vissza. A saját pártja, a frakcióvezető, Dóla pártelnök, mindenki elhatárolódik tőlük, ennek mi értelme van? Hát hogy fognak rólunk Európába magyarokról gondolkodni, ha ilyen böszme hülyeségekkel lehet minket etetni? Hát ez borzasztó dolog. Na, Rújka, csak kérdés arra vonatkozott, hogy ezekből a plakátokból kiderül az, hogy mit akar Brüsszel, és mi az, ami miatt mi lázadunk. Brüsszel azt akarja, hogy kötelező kvóták alapján. Hát dehogy akarják, ezt cáfolták, hát ne ismételd meg a kormány propagandát, hát a Dóltól kezdve mindenki cáfolta. Na, de ez hát az, hogy hazudnak, nem cáfolnak, nem mond, hazudnak. Nem na, de az Európai Parlament, az egész, a többség hazudik. Hát most hogy ezt komolyan gondoljátok? Nem egész Európa hazudik, és mi megyünk egyenesen. Szándékosan összekeveredik a már elfogadott. A migráns vízum is hazugság? A migráns vízum bevezetése is hazugság? Hát ez, hogy hazugság. Hát hogy ne lenne? Hát a Dól személyesen cáfolta. Hát a Weber cáfolta. Hát figyelj, hát akkor meg miért nem lép ki a Fidesz ebből az ótvaros néppárttal? Ilyenekkel van együtt, hazug emberekkel van együtt. Meg kéne változtatni a frakciót, az Európai Parlament. Meg is fog változni. Meg is fog változni. Azért nem lép ki. És akkor majd kiderül, hogy mi az a Brüsszel, hogy milyen erők lesznek ott, milyen erők fognak átalakulni, változni, meg minden. Ilyes, hogy Brüsszel homogén módon kijelent, hogy Brüsszel, ez egy hülyeség. Laci, tehát ez, Laci, és ez ijesztő, ez kontraproduktív ez is, mert tényleg elijeszti az embereket attól, hogy Európa. Laci és Zoli, ti vizuális szakemberek vagytok. Ha ránéztek erre a plakátra, és ne ássunk most annyira mélyre, hogy most mit akar Brüsszel, és mit nem akar Brüsszel. Ránéztek erre a plakátra, ahol láttok két ráncos, ellenszenves vigyorgó sátán, úgy látod fényképezett. Te látod ezeket élnek, hát én neked okay. Szimpatikus, kedves alanyos papák. Szimpatikus, kedves nagypapák. És ez komolyan van. Hát egy filantróp, humanista, és egy európai csúcsvezető. Magyarán akkor a Fidesz ezzel a plakát, akkor magyar kormány, bocsánat, ezzel a plakáttal azt akarja sugalni, hogy Brüsszelben filantróp, kedves, szimpatikus. Kedves, alanyos, ez maga Brüsszel. Igen. Oké, akkor Dézsi Zoltán és Pessi László azt üzeni a Hír TV stúdiójából, hogy Brüsszel kedves, aranyos, így van. Európának és Magyarországnak jót akaró emberek. Elmennek a bal fenéken a francba, ez van. Igen.
Így van. Szuper. És a Brüsszel tökéletes definíciója annak, hogy... De bocsánat, neked mi jön le erről a plakátról, mert ugye az előző plakátot, úgy ülünk itt, mint a... Én lehet, hogy egy patyolatnak... Tükörpogyban csavar és szabadság. Bundyúrszőrű, volt. Bundyúrszőrű bárányka vagyok, de nekem eszembe nem jutott az előző Soros plakátról, hogy ez egy antiszemita plakát lenne. Na most itt nem profilból látható Soros György, erről vajon ki fogják-e találni ugyanezt? Tök ellenszenves embernek az arcát látja az, akinek egyébként fogalma nincs arról, hogy ki az a Soros, meg ki az a Timmermans. Azt látjuk. Tehát magyarán az Európai Parlamenti plakáton... Az a szerencse, hogy a észak-amerikai és nyugat-európai, vagy ha tetszik európai, tehát a civilizált világ most már sok évtizedes kampánytörténetében, politológia és kampánytörténetében most fordul elő először, hogy az ellenfélről antipatikus fotót tesznek közzé. Ugye ezt most komolyan mondod? Európai parlamenti választása mondjuk, ahol általában az egész Európai Uniót szimbolizálja ez a két ember a Fidesz kommunikációjában. Ez a két ember? Hát mit akar Brüsszel? Hát a Brüsszel az Európai Uniónak a szinonimája. Erről beszél Orbán Viktor meg az ő kampánycsapata. Tehát az ellen van úszítva, aminek a tagjai vagyunk. A de demokrácia ünnepeszélyen hogy... arról beszélgetünk, hogy ahol benn vagyunk, az mekkora nagy trágya. Arról beszélgetünk, hogy ez az állítás alá van-e támasztva tényekkel. Ugye az Európai Parlament képviselőnek egy jelentős része, majdhogy nem többsége folyamatos kapcsolatot tart Soros György lobby szervezeteivel, ez ugye orosz hekkereknek köszönhetően kapcsolatot. Ezért vannak a politikusok, hogy sok emberrel. Az Európai Unió csúcsvezetői folyamatosan találkoznak Soros Györggyel. Tehát valamiféle kapcsolat az állítólagos filantróp és az európai vezetők között mégiscsak van. És Putyinnal is találkoznak, képzeld el, meg a kínai miniszterelnökkel is találkoznak. Nem tudom, milyen sűrűn. A Putyinnal biztos, hogy sűrűn találkoznak. Demokrácia támogató alapítványok. 88-ban, 87-ben, 90-ben Magyarországon is itt működtek. Hát akkor mi a baj velük? Egyébként, ha a Magyar Nemzet cikkét végigolvassátok, az összes Soros pénznek 6%-a megy a migráció segítésére. 60 millió dollár a 1 milliárdból. Az a 6%, az összes többi, az különféle elnyomott, elmaradt néprétegek, népcsoportok, nemzeten belüli ezeknek a támogatására. Még véletlenül más politikai céloknak a támogatására mennek ezek a pénzek, ugye? Ezek a különböző, mondjuk a maradék 94% még véletlenül sem politikai célok támogatására mennek. Egyetértetek-e Karcsival abban, hogy a demokrácia építésre mennek el ezek a pénzek, ugye az előbb ezt állítottad? Hát a Soros erre alapította az egész vállalkozását. Nyitott társadalom. Ez a neve a dolognak. Demokráciában élünk, demokratának meg kell tanulni lenni. Tehát az nem úgy van, hogy megszületik valaki, és akkor hirtelen vége a kommunizmusnak, és demokraták leszünk. Ez egy folyamat. Az ő alapítványa ezt a folyamatot igyekszik elősegíteni minden országban, hogy önálló véleményt megalkotó, azt elmondani képes, és megvédeni nyitó embereket legyenek. Kacsi, ne dicsérd a nyitott alapítványokat, légy szíves. Az egész Soros univerzumnak az egyik legfontosabb eleme, hogy az vele ellentétes véleményeket lehet tenni. De ha Soros nem lett volna a Fideszből, sose lett volna. Ez nem igaz. 88-tól a Soros pénzén volt kint Orbán Viktor Angliába. Ott van Soros pénzben. De nem mondta, hogy a Soros a Fideszből. Nem azért jött vissza, mert eljárt az összeg is. Hogy a Fidesz önálló párt maradjon. Abban a szerencsés helyzetben, hogy Pesti Laci... Orbán Viktor örök életére, mert hogy nem tartja be azt, amit Soros szeretett volna, hogy Orbán Viktor legyen az ő magyarországi egyik helytartója, ezzel szembefordult, és Soros a örök életére haragszik is rá ezért. De Józsihoz kapcsolódva, hogy valóban az európai politikusok találkoznak a kínai, az orosz, stb. Vezetővel, de ezek mind az adott országnak a legitim politikai vezetői. Sorosnak semmifajta politikai legitimációja nincsen. Ennek ellenére nagyon vastagon bele szeretne szólni a politika alakulásába. Hogy kérdezzem meg azt, ha már itt tartunk, hogy valóban megvásároltál, hiszen te a fekete dobozzal végig dokumentáltad a ellenzéki pártok alakulását a 80-as évek legvégén. Tehát néhány fénymásológéppel megvásárolhatták-e annak idején a Fideszt?
De én nem mondtam, hogy megvásárolták, bocsánat. De én azt mondtam, hogy támogatta. De az egy nagyon, nagyon nagy különbség, de hogy vásárolta meg. Támogatta. Én azt gondolom, hogy a Soros Alapítvány nem csak a Fidesz támogatta, hanem számos ellenzéki vagy szamizdat eredetű orgánumot támogatott abban a korszakban. A fémás sorogépek nagyon fontosak voltak, és az Open Society, mint olyan, a nyitott társadalom egy kommunista közegben egészen más konnotációkkal rendelkezett, mint ma. Ez az egyik. A másik, én azért nem szoktam sorosozni, és ezt egyszer a Vágó Pista föltette nekem ezt a kérdést az ATV képernyőjén egy vitaműsorban, hogy Laci, fogadjunk, te is kaptál Soros pénzt. Igen, én kaptam Soros pénzt 32 évvel ezelőtt, a kommunizmus keretei között, amikor az ős fekete dobozt fönn kellett tartsuk. És én ezt nem tagadtam le. Coming out. Ez coming out. Volt adás idő végén. Nem. De most nem érzel átérőt. Tényleg még mindig Sorosról beszélünk, meg arra, hogy mi volt 31 évvel ezelőtt. Mert amikor én ezt az ATV képernyőjén elmondtam, az volt a coming out. Na, még egy témára szakítsunk még egy pici időt, mégpedig arra, hogy diplomáciai diadalra készültek a V4-ek azzal, hogy egy izraeli csúcs találkozóra érkeztek volna, ám az izraeli külügyminiszter egy meglehetősen ormótlan kijelentéssel, miszerint a lengyelek az anyatejjel szívják magukba az antiszemitizmust, tulajdonképpen akarva akaratlanul meghekkelte ezt a találkozót. A lengyelek ugyebár nem mentek el, Orbán Viktor ennek ellenére kiutazott. Ki a fiaskó és ki a győzelem ebben a meccsben? Nincs győztes, ennek csak vesztese van. Egyébként azt meg lehet állapítani, hogy a visegrádi négy ország egyike se számolta rendesen a második világháborús múltjával. Mindegyik valami pótcselekvésként igyekszik most Izrael, illetve nem is Izrael, Netanyahuval jó kapcsolatot kialakítani. Netanyahunak meg most áprilisban a bőre múlik azon, hogy meg fogják-e választani, vagy pedig ha nem választják meg, akkor nyilván börtönbe fog menni, hiszen egy csomó dolog fölhalmozódott körülötte. Ez egy olyan akció volt, ami hála Istennek nem sikerült, mert senkinek nem lett volna jó. Szerencsére van egy másik meghívás, ugye Polt Pétert hívják ki az Európai Parlament Költségvetési Ellenőrző Bizottságába, hogy számolja a magyarországi helyzetről. Én most Karcsidól kérdezzék valamit. Megintok egy buliba jövő hétre, akkor elmondtad. Elmondtad Karcsi szájából az a kifejezés, hogy szerencsére, hála Istennek ez a találkozó nem valósult meg. Miért gondolod azt, hogy a visegrádi négyek, amely Európában egy elég komoly és egyre komolyabb gazdasági politikai egységet képez, Izrael pedig szintén világtényező, ennek a két tömbnek a közeledése és jó viszonya nem előnyös, és miért mondod azt, hogy szerencsére, hál' Istennek nem valósult meg a találkozó? Hát ez az én számomra emészthetetlen kifejezés. Akkor én elmondom, hogy miért. Azért, mert ez tulajdonképpen... De annélkül, hogy antiszemitizmussal akarnának vádolni. Értem én. Netanyahunak a választási kampányát szolgálta volna elsősorban ez az akció. Másodszorban igyekezett volna a négy országot mentesíteni attól, például meg lehetett csinálni ezt a német emlékművet nálunk a Szabadságtéren, és el lehet mondani a Jobbikra, hogy antiszemita, mi meg nem vagyunk azok, mert barátkozunk a Netanyahuval. Nem Izrael állammal van bajom, hanem Netanyahuval van bajom, meg az olyan típusú... Nehogy jobboldali, hát figyelj, nem arról van probléma. Hát a cseh miniszterelnök is perbe van. A cseh miniszterelnököt ugyanúgy EU pénzek törvénytelen felhasználása miatt a pozíciója védi meg a komoly felelősségre vonástól. Hát ha ilyen emberek fogják a világot, meg Európát vezetni, akkor hova jutunk? Kacsi, egy fontos kérdést, amit Laci is pedzegedett. Tulajdonképpen kinek szurkolsz? A V4-eknek, illetve a V4-ek én és Európának, Izrael jó kapcsolatának? Nem, Magyarországnak és Európának szurkolok, és nem hiszem el, hogy Orbán Viktor a magyar érdekeket képviseli kizárólag, meg nem hiszem el, hogy Netanyahu az izraeli érdekeket képviseli, hanem mindegyik a saját hatalmi érdekeit. Orbán Viktornak sokkal fontosabb a hatalomba maradás, mint hogy mi van az ő országával. Jó, de ne arra, Karcsi, én tényleg nem akarok... Hogy haragudnék? Hát, köszönöm szépen. Már nem is tudok rá haragudni. Én pontosan tudom, hogy te egy nagyon tisztességes politikus vagy, volt politikus vagy, és eszembe nem jutna, hogy antiszemitizmussal vádoljalak. De abban az Izraelben, amely egy arab tengerben küzd a létéért, és most európai kapcsolatokat keres, és a V4-ekkel, akkor hogy örülhetsz annak, hogy ez a kapcsolat nem jön létre?
Anélkül, hogy antiszemitizmussal vállalnának. Nem Izrael állammal van én nekem bajom, mert hát mitől lenne? Az nagyon de jó, hogy létezik, és Izrael ilyen sokáig. Képviselője igen, pillanatilag. De az ő megválasztása többek között annak az embernek a segítségével sikeredett, aki sajnos már meghalt, aki Orbán Viktort is hatalomra segítette, és ő persze, de milyen körülmények között? De milyen körülmények között? Ez most nem számít. Ez már a választásokon fog számítani. Én szerintem nagyon számít. Feltűnő a hallgat arról, hogy jó-e Magyarországnak, és fontos-e az izraeli kapcsolat erősítése? Hát nyilván minden kapcsolat erősítése fontos, de szerintem ezt túlbeszéltük. Hát volt egy buta megjegyzése egy izraeli politikusnak, nem jött létre egy találkozó, pont, hát eresszük el, most mit lehet ezzel kezdeni, mert lesz másik találkozó. Ettől még nyilván, ha Netanyahu Orbán barátságon, ez semmit nem fog változtatni. És én mondjuk akár elvinném ezt a szállat abba az irányba, amit szerintem te dobtál föl ezelőtt egy fél órával, hogy mi történt az Echo televízióban egy ilyen könnyed antiszemita diskurzus után, tehát hogy én látom... Ezt lehet antiszemita diskurzusnak nevezni? Hát nem azért tiltották a srácokat? Feltéve Gergő, nevezzük annak, én nem gondolom azt, hogy az volt, de feltéve, de meg nem engedve nevezzük annak. Nem az a kérdés, hogy van-e valakinek náci beszéde. Nem az a kérdés, nem csak az a kérdés, mert a szörnyű, ha van. Hanem az a kérdés, hogyha antiszemita kijelentést tesz, van-e annak az orgánumnak, vagy annak a személynek utána önkritikája, és bocsánatot kére, mert a Jobbik, aminek tudom, hogy már unjátok az antiszemitázását és a nácizását, nem kér bocsánatot, az EUTV pedig töredelmesen bocsánatot kért, és menesztette azokat az embereket a képernyőről, akik ezeket a félreérthető kijelentéseket tették. Ugye? A reakció a fontos, legalább annyira fontos, mint maga az esemény. Igen, és ebből én csak azt a, hogy is mondjam, politikai következtetést próbálom leszűrni, hogy jelentős részben nyilván morálisokból is, de legalább ilyen részben politikaiokból, tehát az Orbán-Netanyahu közeledésnek köszönhetően láthatóan Magyarországon, ezt én üdvözlöm, zéró tolerancia van mindenféle antiszemita megjegyzés, megnyilatkozás okán, még akkor is, hogyha ez egyébként egy kormányközeli, vagy kormányzati, vagy fideszes televízióban. Köszönjük szépen, ez a végszavunk. Kivéve a Jobbikban és a magyar baloldalon. Ez a végszavunk. Magas tolerancia van Endrét az antiszemitizmussal szemben. Megszereztük Józsefet, pedig a következő adásban fogjuk beszervezni a Nemzeti Együttműködés rendszerébe. Kedves nézők, köszönjük a figyelmüket, a szabadfogást látták.